gondoljátok. Ne süss mindig homályosan, ne süss mindig homályosan, süss. Még jó napot, ismeretlen anyám! Hol van a szép lánya, egyetlen iduska? Nincs ahol nem ment zöld erdőbe virágot szednie, koszorút vonnia. Nincsen ott ismeretlen anyám. Hol van a szép lánya, egyetlen iduska? Elment, fiam. Elment vendéglőbe. Edényt mosogatni, vendéget fogadni. Nincsen ott ismeretlen anyám. Hol van a szép lánya? Egyetlen iduska. Márkot felé homályba borult az ég. Márkot felé homályba borult az ég. Már megbocsáss, édes hazám maros szép. Már megbocsáss, bent van a szobában. Bent van a szobában, nyugszik már. Nyugszik már. Alszik a dívánban. Bemenni hozzája. Leülne melléje. Én Istenem, leülne melléje. Beszélve ő vele. Jaj, de nagyot vétettem, még az ég is gyászba borult felettem. Elve békését, szúrja a lány szívét, s az is azért borult gyászba felettem. S azután az övét. Mert elhagyott, kit igazán szerettem. Vérem a véreddel egy patakba folyik. Testem a testeddel egy koporsóban nyugszik.